Enyhe növekedést mutat a szennyvízben mért koronavírus örökítő anyag koncentrációja, közölte a Nemzeti Népegészségügyi Központ honlapján. Az oldal tájékoztatása szerint a mintavételi helyek többségét, ahogy Székesfehérvárt is, stagnáló tendencia jellemzi. Emelkedés látható viszont a délpesti szennyvíztisztító telep ellátási területén, Győrben, Tatabányán és Veszprémben. A koronavírus örökítő anyag koncentrációja változatlanul az emelkedett tartományba esik minden vizsgált mintavételi helyen.